megyébe. Dați-mi voie să vă spun tuturor bine ați venit în Târgu Mureș, în județul Mureș. Welcome în Târgu Mureș. The big problem is that even if you are not responsible for the problem, like maybe you can say here in Romania, well, we have not caused the problem of climate change. This is the problem of the USA or Germany or other countries. But even if you are not responsible as country or as person, you are being affected by the problem. A globális gondolkodás hiánya, én úgy gondolom, a legnagyobb probléma, hogy nem látjuk át, hogy tornádók vannak Romániában, hogy gyakorlatilag most esett először komoly csapadék Magyarországon fél éve. Hunsziget közössége a jövő nemzedékének létéért. Ezt a címet adtuk az Európai Mimosztár díjpályázatunknak. Hunsziget is between Győr and Mosonmagyaru. And another big impact actually is the impact on biodiversity. So the land use is the really huge when you start to build a hydropower. And here is also the case of Belomonte, you will find also in this brochure. Balázs feleségének a dédapja volt az utolsó malmos cétmester pápa teszére, a nagyapa pedig az utolsó molnár. I will present a very nice case study from Hungary, which is a good example that when you have a complex system, you can achieve environmental, social, economic benefits in the same go. So you will hear about this problem. So some words about the Mirage region. You can see Romania, and this is the small area of the Mirage catchment area. Is ennek a képnek bizonyos részei ezek. Tippeljük meg először, Mahmirai tipp, hogy mennyi idő alatt tudnánk kirakni ezt a képet, akkor, hogyha nem tudnánk, hogy ezt a képet kell. Most arról szeretnék önöknek egy rövid összefoglalót nyújtani, hogy az alapítványunk, a Civitas Alapítvány több mint 25 éve különböző közösség alapú fejlesztési programokkal foglalkozik.
Azok a patronusok voltak. Hát az elmondás szerint van egy elsősorban megtisztelés számunkra, hogy a Klímaszövetség jövendőbeli tagjaként meglátogattátok a községünket. Nagyon örülünk, hogy itt vagytok, hisz az elmúlt időszakban egy jó pár pályázattal és egy jó pár tevékenységgel bizonyítottuk, hogy a Klímaszövetség és a klímavédés a Nyárad mentén a községünkben fontos szerepet játszik. Itt vagyunk egy 13. századbeli templomban, és ez is bizonyítja, hogy a múltunkat, a kultúránkat, a környezetünket, a hagyományainkat ápoljuk, és ápolni szeretnénk tovább is. About the resource, the stone actually is precipitating from a very interesting springs. They are the most complex springs in Europe actually, because in the same time they are very salty, very carbonatic, very ferruginous, carbogaseous, they are sulfurous, they are everything in one. The name of the main spring, it is called unicum. Actually, aragonite is a living crystal, let's say like that. I think the mayors are key persons because they are opinion leaders, and they can implement this good life with simple concept in their community. And I think if it's a mayor is alone, he can be lost somehow because he can think he is going against the mainstream. But if there are more mayors who share this idea, share these experiences, I think this can do to the change. So in Europe, actually, we had it in French at the from the interior of the tree, which has got each
species of tree has got its own type of tinder. Befolyásolja egy hagyományos The strips are cutting, the man is stretching. És kiderült, hogy nyakláncként öltözte, gyógyszerként használta fefát. Smoke against flies, mosquitoes, because in a room where you have this smoke, no mosquito, no fly enters. Can you imagine in a car that you have it small chunks like this? The strips are visible. And unfortunately, the strip is not so big. It has 3 small strips, you see? regard of talking about sustainability and talking about climate change, it was a very good example because this tinder mushrooms just grow on trees which are very old or have a disease, and this mushroom just protects it, growing on a scarf, for example. And the thing is that we don't have these old trees in, for example, Germany anymore, where we had this handicraft like 100 years ago maybe. So it's a good example that when you really change a system like cutting off old trees, deforesting virgin forests, you can't have this tinder mushroom and you can't have this tradition, this cultural, which is part of the cultural identity somehow as well.
nagyon fontos számomra a Klímaszövetség, maga a természet, illetve a teremtett világ, az épített és természeti örökség, valamint az emberi létvédelme. Ebben van a jövőnk, ha nem gondolunk rá, akkor unokáink sem fogják látni ezt a világot, hiszen ezt kölcsön kaptuk megőrzésre. Nagyon fontos nekem, mert ráirányítja az emberek figyelmét arra, hogy sokkal észszerűbben is lehet élni, sokkal jobban kell vigyáznunk a természetre, magára, az emberre, és nem azok a dolgok fontosak, amelyeket hajszolnak emberek, hanem az egymásról való törődés, a természettel, a földdel, a vízzel, a levegővel és az emberi léttel való törődés. In all these countries we see how important the local authorities are in implementing activities, in taking serious the transformation process, and also to develop activities how to involve the citizens, how to bring the different actors together, and also very important how to keep the traditions and combine it with new developments that we need. And we see that it's not climate change, and the need for reduction of CO2 is very important, but we also need new styles of consumption and new ways of living, and this is something where we can exchange in our project, and we can learn from each other and from the different countries.